Az elkészítéséhez a következő dolgokra lesz szükségünk. Csirkemell, tejföl, reszelt sajt, 4 darab tojás, liszt, fűszerkeverék. A zöld fűszerkeveréket egy-egy arányba összekeverünk. Borsika füvet, petrezselymet, bazsalikomot és sót, borsot. Ezeket majd a későbbiek folyamán használjuk. Tojásokat felütjük, de csak 2 fehérjére van szükségünk, viszont az összes sárgájára. A csirkemelleket szép szeletekre vágjuk, picit kikolfoljuk, majd a zöld fűszerkeverékkel alaposan megfűszerezzük. Ezután elkészítjük az öntetet, amit majd a húsra teszünk a sütéskor. Egy keverőtába tejfölt teszünk, majd lisztet. Ezt a 2 csomómentesre egy habverővel simára keverjük, és beletesszük a tojásokat. A tojásokkal is homogénre keverjük, ezután beletesszük a sajtot. A sajtot érdemes reszelt állapotban, vagy darálva beletenni. A lényeg az, hogy könnyedén keverhető legyen. Ezután jöhetnek a fűszerek. Én ekkor szoktam beletenni egy pici piros paprikát is a fűszerkeverékbe, így egy lehelletnyivel tebb lesz majd a végén, a sütés után az ételünk. Következő feladatunk a húsok elősítése. Nincs más dolgunk, mint fogni egy serpenyőt, töredékot tenni, fölforrósítani. Ezután a húsokat megfordítva megpirítani, kisebb színt adva neki, ezzel egyfajta kérget alkotunk, amivel meggátoljuk azt, hogy a későbbiek során kiszáradjanak a húsok. Ezután egy énaitálat vagy tepsit alaposan kiolajozunk, majd a kész húsokat beletesszük sorba. Azzal nincsen semmi probléma, hogyha túl sok húsunk lenne, de azért próbálj meg arra figyelni, hogy lehetőleg egy sorba kerüljenek. Egy-két szelet a többi tetejére kerül, az még nem probléma. Ha ezzel elkészültünk, rátesszük az öntetet, szépen egyenletesen megpróbáljuk eldolgozni, majd sütőbe tesszük alufóliával 180 fokra 15 percig. Ezután levesszük a fóliát, további 15 percet adunk neki, hogyha nem lenne elég szép a színe az ételünknek, adjunk rá még 5-5 perceket, időnként nézzünk rá. Ha készen van, ha szép a színe, nincs más dolgunk, mint ízlésesen kitálalni, jó étvágyat! Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ha tetszett, kérlek lájkold!